Felhívjuk kedves nézőink figyelmét, hogy a következő műsorszám megtekintése 12 éven aluliak számára nagykorú felügyelete mellett ajánlott. Itt a Ciao Darwin! Játék, izgalom, szórakozás 90 percben! Jó estét, csúcsragadozók! Jó estét kívánok mindenkinek! Ha simán evolúciós alapon nézzük, az emberi hangszálak használata a beszédben teljesedik ki. Az éneklés legalábbis evolúciós alapon, mintha visszalépés lenne. Ma két olyan műfaj képviselőit szembesítjük egymással, akik valószínűleg a Ciao Darwin segítsége nélkül soha nem találkoztak volna. Magas C vagy verbális szőnyegbombázás. Mindketten hangszálaikkal dolgoznak, amúgy semmi közük nincs egymáshoz. A Ciao Darwin két mindenre elszánt csapata ma este a rapperek és az operaénekesek. Természetesen a közönség soraiban ma este kizárólag hölgyek foglaltak helyet, épp úgy, mint a zsűriben. Köszönjük a zsűri tagjait. Itt van Szűcs Judit énekesnő, Szalontai Szilvi énekesnő, modell, műsorvezető, Anetka műsorvezető és leendő űrhajós, Kiszel Tündi műsorvezető, naptárkészítő, és Dundika, akit a Ciao Darwinban fedeztünk fel. Sziasztok! És addig mi folytatjuk itt a játékot, méghozzá az énekfeladattal. Én még soha nem voltam ennyire kíváncsi, hogy az énekfeladatban hogy teljesítenek a csapatok, mint a mai műsorban. Sorsoljunk ki 3 énekest, a rapperek közül először. A 14-es, a 20-as és a 2-es, gyertek! Szia, Gábor vagyok. Tomecs vagyok. Tamás? Tomecs. Tomecs. Basszus. Itt a nagy bajban leszek. Oké, Tomecs, Shitgun, lassan meg. Te, szia, ki vagy? Rio vagyok. Rio! Oké. Szia, te ki vagy? De Janeiro, vicc volt, Spike. Rio de Janeiro. Értem én. Spike? Jó, rendben van. Melyik kötök lesz az első? Spike, te? Hol a te mikrofonod? Ez a tiéd. Tessék. Amit elő kéne adnod, Spike. A herceg áriáját a Rigolettóból. Spike, hajrá, egy nagy tapsot neki! Gratulálok! Azt a mindenit!
Hát nem is a rapperektől kérdezem, Sanyi, tőled kérdezem. Hát itt olyat hallottunk, hogy mi van? Hát én egy kicsit ellenkeznék, azt mondom, hogy maradj a szakmádnál. De hát eljel közel jó, de ezt a hangnemekkel elmentél, meg csak mondjuk ilyesmi. De azért jó az ügyeskedés. Oda tette. Oda, hát. Kedves nézőink, ma este a Ciao Darwin arénájában a rapperek az opera énekesekkel küzdenek, és volt már egy fantasztikus énekfeladatunk. Én mondtam, hogy nagyon örülök neki, és azt hiszem, hogy be is vált a jóslatom, hogy ez igazán jó lett. Hallhattunk 2 szólót, és most jöjjön a közös dal. Kérlek benneteket, hogy fáradjatok ide, közösen, mint egy ilyen apró kis kórus a mikrofon állványok mögé, és a zsűrinek ezzel egy picit még megkönnyítem, vagy lehet, hogy megnehezítem a feladatát, hogy döntsön, mert a közös dalban majd még lehet egy picit ítélkezni, figyelni apró kis nüanszokra. A dalotok Sipos F. Tamástól a Nincs baj, baby! Egyszerű dolog, ha megtalálod a kulcsal, addig 2 irányba forog. S ha nem akar menni balra, akkor ott van még a jobb. Szép vagy baby, de az eszed lehetne nagyobb. A magasos dombomban, s lehet az is okos, hogy az állal vagy délután. Csinos az a papucsal, szám még vele. Idegesítés kész, jó! Ez hírvénylegésem, veszem a szívemre át. Ő vagy és ezt elfogadtam, én akartam is vele és tudtam, nem is baj, baby. Úgy érzem, így is megéri fő, hogy mindig forró az ágy. Én mondom, hogy nincs baj, baby. A bizonyítvány senki se kéri fő, hogy gyakran égessen a lány. Tudom, sokat nekes esküt, nem ment jól a suli. A szárkiméneztem számítva, este megjavuli. De a felelős de akárba csak a kutó elva víz. A terekedet hogy meg, hogy csak kifolyik a víz. Messzeg a fodrász, a kozmetikus tudja. És az a hiba, hogy csak terve is mondja. Jön az a söpölcsösség és világosra minden. Csak az nem, hogy itt szép lett a biztos nem! Ez hírvénylegésem, veszem a szívemre már. Ő vagy és ezt elfogadtam. Én akartam és vele is tudtam, de nincs baj, baby. Úgy érzem, így is megéri fő, hogy mindig forró az ágy. Én mondom, hogy nincs baj, baby. A bizonyítvány senki se kéri fő, hogy nyakra égessen a vágy. Na még egyszer, hogy nincs baj, baby. Úgy érzem, így is megéri fő, hogy mindig forró az ágy. Én mondom, hogy nincs baj, baby. A bizonyítvány senki se kéri fő, hogy gyakran égessen a vágy. Azt hiszem, hogy teljesen jogosan mind a 2 csapat tribűnje megtapsolta a másikat, mind a ketten zseniálisak voltatok, nagyon jók voltatok. Most tényleg nem szeretnék a zsűri bőrében lenni, de dönteni kell, tehát itt nem lehet vajszívűnek lenni, és azt mondja, hogy megosztjuk a pontszámot, meg ilyesmi. Kegyetlenül oda kell ítélni az 50 pontot valakinek. Hozzátok meg most a döntéseteket, nem olyan sok pontról van szó, tehát annyira nem kell megérni. 50 pontról van szó. Ki kapja az 50 pontot? Anetka. Ezúttal az operaénekesek kapnak 50 pontot. De gratulálunk a rappereknek is természetesen, és nehéz volt a döntés. Én bevallom, és ezt nektek mondom, Szabi, én bevallom, én nem vagyok zsűritag, én valószínűleg nekik adtam volna, ezt nyugodtan elmondhatom, hiszen tőlük tényleg műfaja idegenebb volt, amit csináltak, bár nem tudom, nagyon nehéz döntés volt, valakinek oda kellett adni. Köszönöm szépen. Most a csapatok elmondhatják egymásról a véleményüket. Én azt szeretném mondani, hogy jók vagytok, de mi jobbak. Hát ez nagyon gyenge volt, ez az egyik. A másik csak annyit szeretnék mondani, hogy mondjuk nekünk megy mikrofon nélkül is, ti meg anélkül semmit nem értek. Hát igen. A kedves nézőközönség és a ellentáborra rácáfolva, azért mi sem vagyunk annyira merevek,
Szóval most azért következik valami egészen más. Indul a parti, tudod, nem kéne erről lemaradni, hiszen neked is, nekem is ugyanolyan jó, minek otthon ül, itt a bungaló. Gyere, hogy segít neked, nem várunk téged holnapig, ha most nem vagy, lemaradsz, és nem vagy itt. Jó. Gyerekek, ez rendben volt. Jó éjszakát kívánok mindenkinek, köszönöm szépen a zsűrinek, Közi Judit, Szilvi, Anetta, Tünde, Tunnika, nagyon szépen köszönöm, és persze gratulálok a csapatoknak is. Viszontlátásra, jó éjszakát, sziasztok! Autós együttműködő partnerünk a Pennycar Autó kölcsönző. Szórakoztató partnerünk a habostorta.hu. Támogatunk a Hiker Cosmetics. Partnerünk a Frühwald Beton Kft. A műsorvezetőt a Francesco Smalto öltöztette. Az urak eleganciájáról a Griff Gentleman gondoskodott. Köszönet a ruhákért a Pepper Jeans Londonnak. Dr. Tölgyesi Zoltán tervezésű estéi ruhák a Brokát divatháztól. Köszönet a ruhákért az Opárt divat stúdiónak. Ékszerek a Binder Bizsutól.